Angola, Afrika nyugati partvonalán az Egyenlítőtől délre fekszik. Kiterjedése hatalmas. Kétszer akkora, mint az EU legnagyobb tagállama, Franciaország. Természeti kincsekben rendkívül gazdag ország. Felszíne változatos, a kontinens belsejét uraló fennsíkjait hatalmas természetes folyók szelik át, a tenger felé haladva. Erdőségeiből festői sziklahegységek törnek az ég felé. Legmagasabb csúcsa 2500 méteres. Az esőerdőtől a sivatagig, az Afrika déli részére jellemző minden természetes élőhely megtalálható itt. Ennek megfelelően növény- és állatvilága páratlan kincseket rejt. Több mint 800 madárfajt figyeltek már meg itt a madarászok számára a közelmúltig kevéssé látogatott paradicsomban. Ezek közül is talán egy messziről jött európai vándor felfedezése okozta a legnagyobb meglepetést a tudomány számára. A kékvércse. Tíz évig szerveztünk egy expedíciót Angolába, hogy megtaláljuk a kékvércséknek a telelőhelyét. Megpróbáltunk mindent megmozgatni, hogy ide jussunk, végül 2019-ben sikerült, és azóta álmodunk arról, hogy ide a vércsék fővárosába újra elhozzunk egy csapatot, filmet készíteni erről a csodálatos helyről. Én a National Geographic fotóriportereként kerültem bele a történetbe, és el kell mondanom, hogy előtte se a kékvércsékről nem tudtam sokat, se a csapatról. Szerencsém volt részt venni a 4 évvel ezelőtti expedíción, amikor megtaláltuk a kékvércsék fővárosát, ugye. Őszintén engem lenyűgözött maga az a történet, hogy magyar tudósok egy világszintű felfedezést tettek. 2009-ben kezdtünk el műholdas eladókat rakni a vércsékre, és az elmúlt 15 évben összesen 28 madárra raktunk eladót, amiből több mint a fele járt ezen a helyen. Amivel arra következtetünk, hogy hát ha a vércsék költőterületének minden szegletéből ide jönnek a madarak, akkor ez egy fontos hely lehet az egész faj számára. Látjátok a terveszeket, hogy a fáról kifelé jobbra, azt a füstöt? Nézd, a kis madár is ezt kapja el, az összes madár ilyen volt tervezték. Az első nehézség az expedíció során az, hogy az egész csapatot úgy kell kiválasztani, hogy nagyon toleránsak legyenek a körülményekhez, mert itt nincsenek szállodák, itt nincsenek gyógyszertárak, itt nincsen a megszokott otthoni kényelem. Barátsággal, szakmai érdeklődéssel, ennek a furcsa rendszernek, ennek az érdekes kismadárnak a szeretetével vegyesen állt össze, és aztán tart azóta is, amire én a magam részéről büszke vagyok. 20 év, vagy annál több egy ilyen csapattal, ez azért nem gyakori. Amikor az ember megérkezik Angolában, egy olyan helyen, ahol még nem járt, akkor mindenképpen ilyen küldöttségként fogják fel ezt a dolgot. Az első dolog az, hogy a helyi adminisztrációhoz és a helyi főnökhöz, akit így szobának hívnak, és a törzsi törvényeknek az ura, és a törzsi törvényeket hajtja végre a társadalomba, be kell jelentkezni. É a segunda vez que essa Umbala recebe a comissão que vem da Hungria. To survive the Falcon capital of the world, which is a mundo. Oda megyünk, bemutatkozunk, jó esetben hozunk valamit, például házi főzési pálinkával, kékvércsés ajándéktermékekkel készültünk, de nyilván ez szabadon választott.
hogy amellett, hogy megbeszéltük, hogy mi fog történni itt az expedíció során, kaptunk egy ilyen élő sót abból, hogy milyen tradicionális énekekkel szokták lezárni ezeket a találkozókat. Amikor megérkeztünk és szembesültünk azzal, hogy milyen mennyiségben vannak jelen a madarak, hát az minden képzeletet és elvárást felülmúlt. Darabig semmi nincs az égen, megjelenik pár vércse, mert önmagában is a Hortobány is egy nagyon különleges látvány, de amikor egyszerre beérkezik több százezer, és az, ameddig az ember elnéz, az égbolt tele van, az túlzás nélkül egy katartikus jelenség. Távcsöveztünk, és szinte ilyen befogadhatatlan volt, ugyanakkor meg egy olyan jellegű katartikus élmény, ami korábban irodalmi művek olvasásakor élt át az ember. Ez egy nagyon érdekes faj, egy ragadozó madár, de nem territoriális. Telepekben költ. Fészket nem épít, eleve jön a macera, valaki kell, aki fészket épít neki. Akkor mindjárt rá van utalva egy másik fajra, ez Kárpát-medencei vagy európai léptékben is, meg világléptékben is leginkább a vetési varjú. Az egész nagy rendszer rettenetesen izgatott minket az elejétől fogva. Jártunk már Indiában, a tamúri vércséket jelöltünk ki eladóval, ott is milliós nagyságrendű madár van. De azért, amivel konkrétan amelyik fajjal dolgozik az ember, majd 20 éve, annak a gyülekezőjét, kvázi a világállományt egy helyen megtalálni, ez egy nagyon sajátos élmény. Bementünk a gyülekező hely feltételezett közepébe, és beálltunk egy viszonylag alacsony fa alá, és átélhettük azt a pillanatot, amikor ez a hatalmas madártömeg szelet vetett. Tehát az a rengeteg szárny, ami ott a levegő csapdosta, annak a szelét éreztük meg. Európán belül Magyarország rendelkezik a legnagyobb kékvércse állománnyal, több száz, vagy esetenként 1000 példány is összegyűlik. Ehhez képest ez a madártömeg, amit itt érzékelünk, ez kvázi felfoghatatlan. Olyan mennyiségben van jelen, ami tulajdonképpen még a becslés határát vagy értékét sem tudjuk pontosan igazán meghatározni. Tehát a nagyságrendet sem tudtuk ez idáig meghatározni. Én azt gondolom, hogy nem is olyan fontos az, hogy megbecsüljük, hogy mennyi az annyi. Sokkal fontosabb az, hogy azt lássuk azt, hogy mennyit fogyasztanak el belőle. Egyre csak a csapatban azt gondolják, hogy nem olyan fontos meghatározni, hogy hány vércse van, én ezzel nem értek teljesen egyet. Nehéz, főleg azért, mert egyszerűen nem lehet látni soha a madarakat. Nagy részük leül, repül, vagy távolról jön, van olyan hatalmas felhő, ami szinte sötétben érkezik meg.
többféle elképzelés is megfogalmazódott bennünk, hogy hogyan lehetne ezt akár modellezni, vagy képalkotással, bármi egyéb módszerekkel meghatározni, vagy közelebb jutni a tekintetben, hogy milyen mennyiségben koncentrálódnak itt a madarak. Összesen becsülni a madarak számát nem lehet, mintát lehet belőlük venni, fotókkal, vagy számolással, vagy légifelvételekkel, és az alapján lehet extrapolálni, de azért ennek a becslése inkább csak nagyságrendi lesz. Angolában ugyanúgy védett a kékvércse, mint nálunk. Az a helyzet, hogy itt a bozott húsnak, tehát a természetből származó húsnak a fogyasztása az elég gyakori. És 18 hónappal ezelőtt elfogadtak egy törvényt, hogy nem fognak többet a természetből származó állatokat fogyasztani, de ez még nem terjedt el a társadalomban. Sok helyről kerültek hozzánk kékvércsék, amiket a helyiek fogtak be. Egyszer pont, amikor autóval jöttünk el a szobától visszafelé a szállásunkra, akkor az út szélén egy úr árult egy vércsét, és akkor megálltunk. Nem nagyon akarta odaadni ingyen ezt a madarat, mert nekünk az a filozófiák, hogy nem fizetünk azért, hogyha élve elengedik ezeket a madarakat, de velünk volt a helyi nyomozó hatóságnak a képviselője, és akkor ő lefoglalta a madarat. Rettentesen komplex történet előtt állunk, ahol a helyieknek a tájékoztatásával, edukációval, például az élőhelyeknek az állapotát megóvni, miért fontos ennek a megértetésével. Nem csak feltétlenül azzal, hogy direktben miért ne vadásszanak vércsét, hogy ezt az egész rendszert alapjaiban hogy tudják megőrizni. Ezt először meg kell, hogy értsék, el kell, hogy fogadják, hogy ilyen nincs százasával a világon, ez egy nagyon kiemelkedő, sajátos hely, ahol ők élnek. Fel van adva a lecke, hogy csinálunk egy programot itt Angolában, amelyik képes mind az emberek céljait, mind a vércsék céljait jól szolgálni.